Szervusztok! 2 évvel ezelőtt volt utoljára valami progresszió ebben az ügyben. Ez az a gitár rack controller. Gyakorlatilag most már nagyjából így elkészülés előtti állapotban van. Már túl sok minden nincsen hátra. Hát kicsit azért sikerült elbonyolítani az eredeti koncepciót, de elég sok mindenre alkalmas végül is akkor ez a berendezés. Sok a csatlakozó is rajta. Hát végül is a sok-sok agyalás után mégis maradtam nagyjából az eredeti Bradshaw féle felállásnál. Ő még a mai napig is gyárt ilyeneket, gyakorlatilag amit Michael Landau használt a legutóbbi legfejlesztettebb verzióban, azt ő most megalkotta egy ilyen kézberendezésként, hasonlóan ehhez csak 1 unitos nagyságú. Benne van a Dual Stereo Line Mixer, tehát 2 mixing stage van. Benne True Bypass loopok a jelút elején is, több is. És tehát a jelút közben a mixereknek a különböző fokozatainál, az egyesek között kibekapcsolásánál, valamint a mixer után is van még egy True Bypass Stereo Loop. Hát az ő készülékében transformátoros leválasztású audio kimenetek is vannak, sajnos az enyémbe ez már nem fér be. Ez nem egy rossz dolog akkor, amikor ugye messzire kell vezetni a jeleket, ami a készülékből kijön, illetve hát olyan eszközökbe kell belecsatlakozni, ahol mondjuk a 220-as hálózati csatlakozás máshonnan jön, ott tuti, hogy földhurok alakul ki, hogyha nem ilyen trafós leválasztású keresztül csatlakoztatunk, aztán abból búgás és mindenféle egyéb problémák lesznek. Hát én igyekszem majd ezt úgy használni, hogy minden egy konnektorból üzemeljen, így nagyjából meg lehet spórolni ezeket a transformátorokat. No, hát én megalkottam a saját készülékemnek is a blokkvázlatát, nem tudom mennyi fog ebből látszani, mert sajnos nem látom a kamerát. Aha, egy kicsit följebb kell. Tehát igazából ugye ez magának a készüléknek a blokkvázlata. Bemeneti jel lehet nagy impedanciás is, tehát közvetlenül a gitárt is be lehet dugni. Arról is használható az egész, persze ilyenkor elesünk a gitár preamp által biztosított szónikus lehetőségektől. Mindegy, azért benne van a lehetőség, van egy gain switch, amivel a bemeneti nagy impedanciás puffernek az erősítését tudom szabályozni, illetve kapcsolni. Akkor van egy hátsó bemenet, ide célszerűen már a rackben lévő csöves előfok csatlakozik, annak a kimenete. Ekkor leválasztja természetesen ezt a bemeneti puffert. Utána a jel megy tovább, van 4 darab mono True Bypass-es loop, természetesen mindegyik egyenként MIDI-vel kibekapcsolható. Ez igaz az összes ilyen kis kockára gyakorlatilag, ahol ilyen kis karika van. Az első loopra terveztem a kompresszort, ez a DBX 160-as, tradicionálisan ezeket használták ezek a gitárosok. Következő fokozat az egy equalizer, hát általában TC1140, de Furmantól kezdve a Audio Artsig sok minden előfordult. Nem annyira kritikus a helyzet, ezzel lehet optimalizálni gyakorlatilag az egész rendszernek így a jelátvitelét, ha esetleg valamit emelni, vágni kell. Itt nem nagy beavatkozásokról van természetesen szó. A következő fokozat az egy tremolo, hát ez benne van a gitárosok rekkjében általában. Nekem egyelőre nem lesz ilyenem. Aztán a következő az egy kicsit komolyabb kocka, a pufferelt hangerőpedál loop. Gyakorlatilag ez azt csinálja, ugye, hogy a hangerőpedál az általában ott van az ember előtt és nem a rackben. És hát ugye azt a hangerőpedált azt meg kell küldeni, meg kell táplálni alacsony impedanciával, ezért van egy bemeneti puffer fokozat, ami a jó hosszú kábelen ki tudja küldeni a hangerőpedálhoz a jelet. A hangerőpedálról jön vissza a gyenge nagy impedanciás jel, és még egy puffer fokozat van, ami ezt majd visszaalakítja újabb kis impedanciás jellé, amivel aztán meg lehet hajtani a többi további eszközt.
Ez is természetesen MIDI-vel kibekapcsolható. Aztán utána itt a jel kétfelé ágazik. Van egy mono kimenet. Ez ugye akkor jó, hogyha ilyen V-Drive-et rendszerben gondolkodunk, és mondjuk ennek a kimenetére rakunk egy csöves végfokot, vagy egy hagyományos gitárerősítőt, aminek a végfokjához van közvetlen bemenet, ez is kapcsolható MIDI-vel. Aztán akkor van az előlapon egy mono inzertálási lehetőség, hogyha ide bedugunk valamit, akkor leválasztja ezt az egész bemenő részt, és gyakorlatilag kintről tudjuk megtáplálni az effekt processzor részét már. Hát ez akkor jó, hogyha az elég drága és értékes effekt processzorok is lehetnek. Ugye ez ne vesszen el csak ilyen szempontból, hogy be van temetve oda egy ilyen gitárrekbe, azt lehet akár külsőleg is használni, mondjuk megtáplálhatom számítógépből, vagy bármilyen más jelforrásból, és használhatom ezeket a professzionális effekteket, amik itt ezután vannak. De ha nincs ide bedugva semmi, akkor természetesen tovább megy a jel erre. És akkor itt válik gyakorlatilag a következő fokozatban sztereóvá a jel. Ez hagyományosan egy tri-sztereó kórus, ugye Dynamite Piano, D-Tronics, Songbird, és ki tudja még Terc, a Fultontól sok ilyen egység létezik. Two bypass MIDI-vel kapcsolható ez is természetesen. Következő lépés szintén egy ilyen sztereósító vagy sztereó kórus processzor. Itt most a TC1210 van megjelölve. Hát nyilván ez egy álom, az eléggé beszerezhetetlen és drága manapság. Valószínűleg ide a Roland SDX 330-at fogom, ami hasonlóan sokféle kórus tud, de hát az digitális, tehát nyilván nem annyira jó, mint ezek a hagyományos analóg módon működő berendezések. Na, és akkor innentől ugye már sztereó jel, van egy bal és egy jobb csatorna, ami közvetlenül belemegy az első mixing stage-be, és ezzel párhuzamosan vannak kimenetek, ahol akár 3 külön effektprocesszort is meg tudok táplálni. Nyilván SPX90, PCM70, ezek a hagyományosan használt eszközök, amik ugye mono bemenettel rendelkeznek, tehát mondjuk az SPX90-et a bal csatornáról, a PCM-et a jobb csatornáról küldöm, illetve táplálom a bemenetét, és akkor van egy full stereo táplálási lehetőség is, az akár Lexicon MPX, egy Eventide H3000, ami szintén állom, olyanom se lesz valószínűleg. És ezeknek a effektprocesszoroknak a sztereó kimenetei benne mennek az első mixing stage-be, tehát gyakorlatilag párhuzamosan hozzáadódnak a kimeneteik jelei az eredetileg bejövő, hát itt most direct dry-nak hívják, de jobb a direct megnevezés, direct jelhez párhuzamosan hozzákeverődnek. Állítólag itt van egy kis magic, tehát amikor például az SPX90-ben a pitch shifting, illetve a micro pitch shifting gyakorlatilag ugye a -9 plusz 9 centtel eltolja a két sztereó kimenetét az eredetihez képest elhangolja, amikor ez hozzákeveredik mondjuk a trisztereó kórusnak a jeléhez. Állítólag az egy ilyen rejtélyes, varázslatos valami, ami aztán azt a jó hangzást így létrehozza, illetve ez is hozzátartozik a recepthez. Akkor az első mixing stage sztereó kimenetén ugyanúgy van egy ilyen lehetőség, párhuzamosan két effektprocesszort, ezek már full stereo effektprocesszorok, beleküldeni a jelet, kapcsolhatóan természetesen, ami aztán belemegy a második mixing stage-be. Itt viszont a közvetlen direct jel szintén kapcsolható, hogy átmenjen-e vagy sem. Na hát ennek van nagy jelentősége a VDV rendszereknél. Ott ugye általában ez ki van kapcsolva, tehát itt meg van szakítva ez a kör, így az eredeti direct jel nem megy át a második mixing stage-be, már csak az effektprocesszorokon keresztül. Tehát ha ezek közül nincs bekapcsolva legalább egy, akkor néma lesz a kimenet teljesen. Tehát gyakorlatilag itt megoldható az, hogy a direct jel leválasztódjon a sztereó kimenetről, ezáltal nem fázisban nem akad össze fési szűrő, egyéb fézer effekteket okozva a mono erősítővel. Ugye mert a VDV rendszernél kell egy mono erősítő, tehát ezzel nem akad össze. Erre szolgál ez a direct mute, tehát direkt némítás nevezetű MIDI-vel kapcsolható funkció. Hát én kihagytam az első mixing stage-ből, ott is volt egy ilyen level potméter az előlapon. Soha az életben nem nyúltam hozzá. Az újabb retro rendszerekben sincs már itt poti, amivel ennek a
első mixing stage-nek az erősítését lehetne szabályozni, így én is lehagytam, mert tényleg én sem használtam sohasem. A másodikat azt inkább ugye ezzel egy ilyen átlagos kimenőjel erősítés szintet be lehet állítani. Na és akkor a végső jel után még van egy post stereo loop. Itt hagyományosan delayek szoktak lenni, Landaunál PCM42, Denhaftnál Roland SD 3000-es, sokfélét használnak, nagyon jókat gyártanak. Ugye ezek a régi 12 bites, igazi analóg 80-as évek elejéről származó delayek, ezeknek is elég komoly szerepük van a jó hangzásban szerintem, ezért is raktam én is bele ezeket. Nekem nyilván csak Roland egységeim vannak. És akkor innentől van két stereo kimenet, az egyik az közvetlen, ez mehet mondjuk erősítőre, vagy akárhová, felvételre, és van egy kapcsolható, ugyanaz jön ezen is ki, de viszont MIDI-vel kapcsolható. Tehát át lehet konfigurálni mondjuk a WebDrive-et, rendszert, úgyhogy a mono kimenet is kapcsolható, a stereo kimenet is kapcsolható, tehát menet közben gyakorlatilag majdhogy nem válthatunk a kétféle, tehát a VET és a WebDrive rendszer között. Ezen kívül van még 4 darab, hát ilyen amp switching, vagy akármilyen, tehát relé kontaktus szintén MIDI-vel vezérelhető, 4 darab kimenet. Ezek ilyen Morse relé kontaktusok, 4 darab jack ajzatra kivezetve, amik sok mindenre használhatók, például bypass-t lehet kapcsolni olyan eszközökben, amik nem kerülnek ide bele, erősítő, a preampnak a channel switch funkcióra, akármire, tehát ezek mindig kellenek. 4 az minimum, tehát általában 3 az kevés szokott lenni. Hát gyakorlatilag ennyi a tömbvázlata ennek az egységnek. Itt van aztán végül is ez a relés panel, ami ezeket a kapcsolásokat végzi. Ez már a panel már feltűnt a 2 évvel ezelőtti videóban is, csak még nem volt rajta semmi, csak ez a csatlakozó talán. Hát most már be van húzalozva. Van még egy kis hely rajta esetleg, ha később bővíteni kell valamit. Gyakorlatilag itt ebbe bele van húzalozva az a logika, amit Bradshaw-ék megalkottak a utóbbi 3-4 évtized alatt. Tehát gyakorlatilag az a tömbvázlat. Így nem kell azon gondolkodni az embernek, hogy mit hova kössön, hanem ez igazából adja már magát. Tehát gyakorlatilag a tömbvázlat birtokában igazából csak rá kell dugdosni az eszközre a megfelelő effektocikat, azokat bekonfigurálni természetesen. És akkor innentől mindenféle kapcsolást már megold ez a panel. Ugye a 4 bemeneti loop, a 4. a hangerő, akkor a 2 stereo loop, ami az első mixing stage előtt van, a TSC meg a TC1210, akkor ezek a kis mono relék, ebből 2 ugye az első mixingbe párhuzamosan bejövő 2 mono bemenetű effektprocesszor, a harmadik pedig a mono kimenetnek a kapcsolója, hát és így tovább. Gyakorlatilag ez a 4 pedig a 4 control kimenet, ami előbb a lap alján volt. Gyakorlatilag ezt fog ide jönni. Hát az biztos, hogy többet ilyen fajta megoldással nem akarok dolgozni, hogy kézzel bekötni a jack ajzatokat, az egy katasztrófa. Tehát minden egyes ajzathoz, hát lehet látni azért, hogy elég sok itt a csatlakozás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 darab csatlakozást kellett megvalósítani itt. Aminek egy része azért még meg sincs, azért vannak itt ezek a felső jackek bekötetlenül. Ugye az főleg ugye a pre-mono loopoknak a jackjei. De igazából már ami fontos, azok megvannak és azok működnek is, szépen minden fel van iratozva. Tudjam, hogy hová kell majd dugdosni ezt a rengeteg dugót. Tehát töménytelen mennyiségű tényleg. Hát itt az előlap az még ugye nem végleges. Itt van a nagy impedanciás bemenet. Itt van a mono insert lehetőség az előlapon. Itt a hangerőpedálnak a send és returnje. Egy kis LED itt a középen jelzi, hogy ha aktív ez a kör, akkor ez a kapcsoló a nagy bemeneti impedanciás buffernek az erősítését állítja egyszeres vagy egyszeresre.
és a Mixing 2 stage-nek az egyetlen hangerőszabályzó, vagy level potia, és hát akkor a ledek pedig majd jelzik az egyes állapotokat. Nyilván a bemeneti loopok, a piros ledek azok némító funkciót jeleznek, tehát hogyha az világít, akkor pont a némítás az aktív. Tehát ha nem világít, akkor van jel, átmegy az adott funkcióra. Ha világít a piros led, akkor némít. A 4 darab sárga led pedig a 4 kontroll kimenet. Ez lesz a programozási lehetőség, ez a gomb. El tudom tárolni az állapotot, és mondjuk a MIDI pedál nélkül is következő bekapcsoláskor az az állapot jön vissza, amit én legutoljára itt eltároltam. Ide fog csatlakozni ugyebár a MIDI pedál távtáplálású, tehát innen kapja majd az áramot is. Hát a hátulján pedig akkor szintén a megadott csatlakozások a stemplázatnak megfelelően, nagyjából benne egy darab még nincsen berakva. Itt jön be a táp. Ugye ez egy MIDI True Box is, tehát 4 darab független MIDI kimenete van, tehát lemásolja a pedálról, vagy itt a MIDI bemenetén beadott jelet. Ugye hát ez a korábbi videómban ecsetelve volt, hogy ez miért jó, nincsenek MIDI késések, nincsenek tévesztések, stb. Ez a C1, C2, 3, 4, ez a 4 kontroll kimenet, az erősítő vagy preamp funkció kapcsolgatásához. Hát a többi pedig értelemszerűen. Ide lehet akkor bekötögetni majd az effekt processzorok kimeneteit és bemeneteit. Úgyhogy igazából még ki nem próbáltam. Majd csak ezután jön az összerakás és egy kezdeti elsődleges teszt, hogy mi történt, hogy tényleg átmegy rajta a jel. Ugye ez teljesen true bypass-es, tehát igazából, hogyha nincs is áram alá helyezve, gyakorlatilag rövid zármérővel végig lehet mérni, mert ugye teljesen true bypass, tehát a jel átmegy rajta galvanikusan. Annyira nem nyúl bele a jelbe, tehát semmilyen félvezető, semmilyen aktív elektronika, kivéve a buffert természetesen. A hangerőpedálnál és a bemeneti nagy impedanciás fokozatnál, plusz a 2 mixing stage az is aktív. Ezek kívül gyakorlatilag nincsen benne semmilyen aktív elektronika. Tehát elvileg veszteségmentesen átmegy rajta a jel. Aztán itt a földhurkokra, stb. Figyelni kellett, hogy mit köt, hogyan az ember. Nyilván földhurkokat nem csinálunk, tehát valahol el van szigetelve az árnyékolás, nincs bekötve. Aztán, hogy mennyire sikerült, ezt majd a gyakorlat megmutatja. Úgyhogy a következő lépés az, hogy összerakni, aztán kezdeti próbákat megejteni vele. Na hát akkor itt van összerakva gyakorlatilag. Hát volt azért killódás vele, kontakthiba, elég nehezen felderíthető hibák. Hát mindez ennek a hülye szerelési módnak köszönhetően, tehát sokkal értelmesebb az ilyesmit úgy legyártani. Jó, persze ez prototípus, úgyhogy itt ez bocsánatos bűn, hogy ilyennyi kábel van. Hát természetesen ezeknek a jack ajzatoknak van nyomtatott áramkörbe ültethető verziója is. És hát sokkal célszerűbb legyártani egy olyan nyomtatott áramkört, amin megvan maga a húzolozás, és ezeket csak be kell ültetni és beforrasztani, és gyakorlatilag kábelezésre nem nagyon van szükség. Hát ez egy prototípus, ami hát szokásom szerint általában nekem a végleges eszköz szokott lenni, a prototípus egyben, ha jól működik. Hát ennél ez most így sikerült, iszonyat mennyiségű kábel, de hát működik. Gyakorlatilag MIDI-vel tudom vezérelni, MIDI OX programmal. Most nincs itt a Voodoo Ground Control Pro pedálom, de a számítógépről is lehet természetesen ugyanígy vezérelni MIDI-n keresztül. Úgyhogy a következő lépés az már az élesben összedugdosás és kipróbálgatás. Hát itt van akkor a készülék a első kipróbálás előtt. Hát itt össze kellene kötözgetnem ezt a sok ajzatot, ugye itt a rackben lévő készülékekkel, ami nem lesz túlzottan egyszerű feladat. De hát így, hogy fel van iratozva nagyjából, meg így a logika ismerős, így talán nem lesz veszedelmes, csak legyen megfelelő mennyiségű kábel.
Ez a nagy kérdés. Az nem biztos, hogy lesz. Hát alapszinten össze van kapcsolgatva. Hát itt most egy Boss EQ pedál került rá egyelőre a rekkes verzió helyett, mert az még nincs meg. Egyébként nagyjából a tömbvázlat szerint állapot van. Hát bekapcsoljuk, megnézzük, hogy mi lesz ebből most. Tényleg kapcsolgatnak-e a fokozatok kibe a MIDI pedál szerint. Az előbb még lehagytam a preamp switching kábeleket. Ez az a piros ott hátul. Annak is van 3 csatornája, útja, amit a controller kimenetekkel lehet majd kapcsolgatni. Nagyjából össze van kötözgetve. Ez a 2 a hangfalkábel, gitárkábel, hangerőpedálnak a send returnje, meg a MIDI kábelnek a vezetéke, már csak ez a 3 van.